Fiatal építészként találkoztam a terveivel, kiváló épületeivel. Több évtizedek kutatom, elemzem munkásságát. Nagy utazó volt, szerette az újdonságokat, figyelte a világ haladását. Sokat fotózott, s a szakmai felvételei és a családi albumok is feltárultak. Budapesten járt egyetemre, aztán eljött egy nagy faluba, hogy város csináljon belőle, egy magyar város, Debrecent. Borsos József 150 éve született, s Debrecen nagy hatású főépítésze lett a 20. század elején. 100 év távlatából idézzük fel életét. Megvalósult álmaival nap mint nap találkozunk. Az építészről tárgyilagos véleményt alkothatunk a tervei, épületei alapján. A személyiségét viszont nekem kellett felépíteni, ezért az elfogultnak tekinthető. Ebben a filmben olyan, amilyennek én látom, egy mai építész, egy korábbi építészt, aki számomra nagybetűvel a főépítész. Mm-hmm.